Először is nagyon szépen köszönjük a meghívást. Caritas vidékfejlesztés részéről vagyunk itt, és egy picit most a 140 éves történelemről szeretnénk beszélni. Nagyon örvendünk, hogy volt itt egy úriember, aki nagyon szépen felvezette nekünk a magyarországi sajtkészítés történetét, és talán egy picit annak most az erdélyi vonatkozását szeretném én kibontani. Elsősorban volt itt már szó az A2-es tejről, ugye az teljes értékű, egészséges táplálékunk, és akkor az abból készített sajt, az csak kis tejkonzervre lehet. Mi is történt az elmúlt 140 évben? Nem sok minden. Ismétlődik a színpad, ismétlődik a történelem. Meg fogjuk látni majd, hogy ugyanaz, amit a 19. században létrehoztak Nagy-Magyarországon, az ma is kicsibe, úgy az anyaországban, mint a területeken, Erdélyben is működik. És most külön köszönet a szervezőknek, Sajtkészítők Egyesületének, hogy itt lehetünk mi is, és ez nem csak az anyaországi sajtkészítők, hanem a Nagy-Magyarország sajtkészítői is lehetnek, és találkozhatunk. Én Egán Edével kezdeném a sort. Ő az, aki a 19. században Széchenyi Pál miniszterelnök megbízásából bejárja a Kárpát-medencét, és kidolgozta a Kárpát-medence mezőgazdasági stratégiáját. És miért a Kárpát-medence? Az előbb hallottuk, hogy az érlelt sajtokat főleg a havasi legelőkön, hegyvidékekre javasolták, ugye a 16. században is. Ők is úgy gondolták annak idején, a Magyar Földművelődésügyi Minisztérium, hogy mindenkinek szüksége van erre. Főleg, hogy az 1860-as években súlyos marhavész pusztított végig Magyarországon. Ez azt jelentette, hogy határzárlat volt, nem lehetett behozni állatokat, szarvasmarhát, ezért ki kellett dolgozni rá a hegyvidéki stratégiát, ahogy nevezték. Na most ez maga után vonta egy olyan állat tenyésztését, amelyik teljesen megfelel a hegyvidéknek, nagyon jó a bíróképessége, tud alkalmazkodni a környezeti viszonyokhoz, de ugyanakkor a tejtermelése is megfelelő mennyiségű, illetve a tej zsírossága is, a fehérje tartalma, ami nagyon szükséges a sajt elkészítéséhez. És akkor az előbbi előadásokban már hallottunk a magyar tarkáról, ugye, hogy az a szárazságot is bírja, a magas hegyvidékeket is, úgyhogy így jön létre a magyar tarka, amit elkezdenek tenyészteni. És akkor nagyon egyszerűen a tenyésztést nyilván fogja követni a tejtermelés mennyisége és növelése, minősége is. Hát a Kárpát-medencét Egán Ede, ő ír származású lévén Kárpátalján születik, nyilván, hogy északon kezdi meg, nagyon hamar eljut Máramarosba, és 1881-ben ennek köszönhetően Máramarosban már megjelenik az első Schweizerei, egy svájci úriembert hívnak meg az országba, akinek az a feladata, hogy létrehozza az első tejgazdaságot, tejfeldolgozó üzemet. Nagyon érdekes a koncepció, amit ők kialakítottak, behívják őt az országba, 5 évig kap ingyen használatra egy területet, ahol minimum 100-as állománnyal kell létrehozzon egy gazdaságot, feldolgozza a tejet és működtesse. A 6. évtől kell fizesse vissza a bért, amit minden évben nagyobb kamattal. Így elérik azt, hogy 5 év után, tehát 5 plusz 5 év, a 10. év végére szinte duplán fizeti ki azt a bért, amit első évben fizetett volna. Na most tovább haladva, ugye a Kárpátok mentén Máramarosból nagyon hamar eljutottak Gyergyószékre is, és Gyergyószéken, Gyergyószent Miklós melletti Pricske-tetőt választák ki a sajt készítéséhez. Viszont nem állt itt meg Egán Ede, tovább ment a déli Kárpátokba is, és utána döntöttek úgy, hogy akkor itt tenni kell valamit.
Máramarossba 1881-től sajtkészítő képzéseket tartanak, és behívják Gerber Ulrich svájci sajtmestert, aki vezeti a képzéseket. 11 személy végezte el Máramarosba ezt a képzést, és adta tovább. Na most nem szeretnék én sokat a tejszövetkezetekről, itt hallottuk az előbbi történelmi előadásból. 82-ben Szombathelyen jön létre az első szövetkezet, aztán ezt követik az ország minden pontján. Itt a fotó, amit láthatnak, csak egy annyit, hogy ez akkor készült az 1880-as évek második felében, 86-ban Gyergyószentmiklóson. Végigjárva a Kárpátokat, Egánede, Tirol, Svájc, Bajorországba látogat el, és jó példákat keres a tejfeldolgozására. Ez meg fogjuk látni picit később, attól is érdekes, hogy 140 évre rá ugyanezt történt nálunk is. Ő nem csak megkereste a jó példákat, hanem gazdákat is keresett, akik hajlandók voltak kimenni, megnézni, hazahozva a tudást, itthon értékesíteni. Sajnos a két gazda közül egy ért haza éppen egészségesen is, tovább tudta ezt vinni, és ezzel megalapozott egy nagyon kemény gyakornok programot. Tehát akkor is a hangsúlyt a képzésre tették, arra, hogy tovább kell tanulni, hiába vannak legelőink nagyon jó minőségűek, hiába vannak nagyon jó minőségű állataink, szarvasmarháink, hogyha a higiénia, tejfeldolgozás az nem tud minőségi lenni. És akkor most meg is érkeztünk 1885-be, amikor Egánede magával hozza hozzánk Gyergyószentmiklósra Gerber Ulrich svájci sajtmestert is, és megnézik a vidéket, kiválasztották a Pricske-havast, ahol létrehozzák a svájcerájt. Még abban az évben, júliusban megalakul a Gyergyószentmiklóson is a tejszövetkezet, Gyergyószárhegyen, Ditróban. Azt kell tudni, hogy vidékünkön nem ez az első szövetkezet, tehát Ditrószárhegyben már 1870-es években működik 10 gazdával egy szövetkezet. A kiválasztása se volt véletlen, a Pricske-havas, ez Erdély-Moldva határába, ott volt valamikor a Vesztegzár, az Moldvából megvett állatok, ugye ott kellett karanténba legyenek bizonyos időt, amíg behozzák a medencébe. Mivel határ is volt, határvédelem itt volt, a határőrvédő kommandónak is ez adott helyet, és nem utolsó sorban csodálatos élő és állatvilága volt. Nagyon-nagyon gazdag növényvilágunk van, több mint 80 féle gyógynövényel, amelyekből nagyon sokan hozzájárulnak a sajtkészítéshez, a tejtermeléshez, illetve itt találtak vizet is. Tehát itt 1545 méteren van a Pricske, maga a svájceráj, az körülbelül 1450 méteren volt, tiszta forrásvízük volt, meg volt az élelme az állatoknak, meg volt a tiszta vize, tiszta levegő volt akkor, úgyhogy minden tényező adott volt igazából. Amit még egy picit itt az állatokkal kapcsolatban jó tudni Gyergyószentmiklósról városunkról, hogy nagyon nagy az örmények létszáma nálunk, 17. századtól jelen vannak, azóta van városjoga a Gyergyószentmiklósnak, és innen az fiatal állatokat, borjukat, juhokat, lovakat felhajtották egészen Augsburgig, Bécsig, 3 éven keresztül tartott a vándorlás, 3 év alatt mindannyian tudjuk, hogy megnőttek, kifejlett állatok voltak, és ott értékesítették. Tehát egy nagyon értékes állományról beszélünk, ami annak idején volt vidékünkön. Itt látható a fotón a Gyergyószentmiklósi Tejszövetkezet Pricske-havasi svájcerájának az alaprajza, amit megtaláltunk Gerber Ulrich leírásába, és a beosztása is. Napjainkban sajnos az épület nincsen meg, 20 évvel ezelőtt még omladozó állapotban megvolt. Napjainkban a pince falait sikerült
feltárnánk. Ez talán az első levelező lap, amit Gyergyószent Miklósról feladtak, nagyon érdekes módon, mikor elkezdtük mi kutatni, egy gyergyói úriember, Nyisztor Miklós, azért mondom ki a nevét, mert lehet, hogy sokan ismerik, ő gyűjtő, nagyon az Alföldi Nyomdánál dolgozik Debrecenbe, és ő kereste, hogy vajon ki az a Gerbel Ulrich, aki feladta az első levelező lapot Gyergyószent Miklósról. Hát ő volt az a sajtmester, aki Lipcsébe írt, és egy vajküpülőt kért. Úgyhogy innen gyanítjuk, hogy a sajtkészítés mellett a vajkészítés is a tervei között volt. Ez a fotó 1886. szeptember 11-én készült, akkor volt a Gyergyószentmiklósi sajtkészítő képzésnek a záróvizsgája. Az, hogy milyen fontosságú volt ez az akkori Magyarországnak, abból is látható, hogy a Egán Ede is ellátogatott, Mádai Izidor, miniszteri tanácsos is, illetve Csíkszék elöljárói. 4-en végezték el a sajtkészítő képzést ezen az esztendán, 3 hónapig tartott a képzés, és az érdekessége, hogy nem készíthettek utána maguktól sajtot. Önállóan minimum 3 évet kellett gyakornokként dolgozzanak egy sajtmester mellett, és miután a kellő gyakorlati tudással is elsajátították, csak utána lett volna létjogosultsága, hogy önmaguktól sajtokat készítsenek értékesítés céljából. Nagyon érdekesen megmaradt teljes egészében a tananyag is, ahol óriási hangsúlyt fektettek az állattenyésztésre, a szarvasmarhákra, magyar tarkák teheneit használták fel, a legelőkre, a legelők tisztítására, ahogy csak kell gondoljak egy másik előadásra, mi délelőtt hallottunk, itt a reglőgazdálkodásról hallottunk, ugye az osztott legelőkről, szakaszos legeltetésről óriási hangsúlyt fektettek, hisz a tápláléktól, a fűtől, a szénától kezdődik a minőségi érlelt sajt, ahhoz, hogy ezt nyers tejből, pasztörizálás nélkül lehessen elkészíteni. Ez is a Pricsketetői Lármafánál készült a képzés. Erdélyi Mór fotói. És akkor, ha már volt sajt, ugye értékesíteni is kellett, értékesítés a teljes országba történt, itt kolozsmonostori, kendilóni, gyergyószentmiklósi sajtok, erdélyi sajtjai is felkerültek a budapesti piacra. Az, hogy milyen minőségűek voltak, talán érzékelhető az ellenzékben megjelent hirdetésbe is. A Gruyère, ugye Groinak hívták annak idején a svájci típusú Gruyère sajtot, és a Pricske havasi sajt kilaja ugyanabba az árkategóriába van. Gyergyói csemege, valamint a karikasajt nagy kelendőségnek örvend, úgy jósága, mint finomsága által. Ajánlásra nincs szüksége, mert már nagy nevet vívott ki magának, de aki még nem evett belőle, tegyen próbarendelést, bizonyosan tudjuk, hogy tetszését meg fogja nyerni. Nem csak a tetszést nyerte meg, hanem már 1885-ben részt vettek versenyen a gyergyói pricskesajttal, 86-ban a Kassán megrendezett kiállításon pedig elvitte a nagy aranyat. És akkor talán egy pár szót, ugye történelem viharai, nagyon hamar jöttek, az értékesítésről beszélve az elején még könnyebb volt, a vasutak megépítésével 1897-ben megtörtént a Csíkszereda, Sepsiszentgyörgy összeköttetése Havasalfölddel, ugyanabban az évben Gyimesek fele is megtörtént az összekötés Moldvával, viszont sajnos Gyergyószent Miklósnak nem volt összeköttetése Csíkszeredával vasúton, nem volt Dédával se, tehát Nyugat-Magyarországgal se történt meg, ezért nehezebb volt kihozni az országból, értékesíteni. Aztán nem kell mondanom önöknek, hogy jött az első világháború, jött Trianon, Trianon után még megpróbálták feléleszteni a tejgazdaságokat, hangyaszövetkezetek jöttek létre, és megpróbálták értékesíteni, viszont egyre több akadályba ütköztek. 44-ben Gyergyóban még nagyon készültek egy vajgyár építésére, viszont
erre talán már nem került sor. És akkor, bocsánat, megpróbálok pár percben, ami a legfontosabb, hogy 92-93-ban református és katolikus egyház felismerte ugyanazt, amit annak idején Egánedéig, és a gazdatársadalom képzéseire, nevelésére, a svájci, bajor, tiroli gazdaságokba való látogatásra tettek alkalmat. Több mint 5000 diák volt gyakornoki programon Caritas vidékfejlesztés részéről kint Bajorország, Svájcba. 2011-ben Konrád Suter svájci sajtmester ugyancsak Svájcból ellátogatott Gyergyószentmiklósra, Máramarosba kezdte ő is, viszont Gyergyószentmiklósra talált egy olyan táptalajt és olyan egyesületet, ahol sikerült ugyanazt létrehozni, mint 140 évvel ezelőtt. Nem csak Konrád Suter sajtmester, hanem Kis Ferenc is, itt néztem, de nem láttam őt, illetve Sándor Tamás is. Igen, akkor örvendek. Köszönöm. Tehát ők azok, akik a 2000-es évek elején Gyergyószentmiklósra, Székelyföldre ellátogatnak, és a sajtkészítőknek próbálják a higiéniát tanítani, a tejfeldolgozását. 2011-ben tudom, hogy volt Somjón nekük egy képzésük, nem tudom, az volt-e az első, úgyhogy bocsánatot kérek, ha nem az. Úgyhogy nem kaptunk több adatot, hogy mikor, és ugye a környezeti adottságok, a cél minden ugyanaz maradt, viszont egy dolog különbözik, azóta is Kis Ferenc is, Sándor Tamás is, Konrád Suter is visszajárnak vidékünkre, Székelyföldre, és képzéseket tartanak. Tehát az elveszett mag beérett, hiszen nagyon sokan megtanulták, több mint 500-an nálunk a Caritas vidékfejlesztésnél Portikhegyi Lóránt sajtmesterünk vezetésével a sajtkészítés rejtelmeit, titkait, annak idején lehet, hogy megszakad, de mi visszük tovább, és remélem, hogy azok 500-an is, akik nálunk elvégezték. Itt egy pár gondolat, nem fogom felolvasni, mindannyian tudják, hogy nem mindegy, hogy nyers tejből, teljes értékű tejből készítünk-e terméket, és hosszan érleljük minimum 3-4 hónapig, vagy pedig pasztorizáljuk azt a tejet, és 2 hét alatt el is adtuk a terméket. Minél nagyobb hozzáadott értékkel egy nagyon egészséges tápanyagot tudunk biztosítani magunknak. És akkor az aranyérem körbeért, ugye tavaly sikerült a világbajnokságon aranyérmet nyernünk a 6 hónapos sajtunkkal, úgy nem volt hiába való a 140 évvel ezelőtt elvetett mag. És talán egy nagyon rövid gondolattal zárnám, hogy az élet túl rövid ahhoz, hogy bármit megegyünk. Fontos az, hogy mi az, amivel táplálkozunk, hisz abból vagyunk, amit fogyasztunk. Köszönöm szépen!